Legelőször 6 tojást ketté választunk sárgájára és fehérjére. A fehérjét elkezdjük kihabosítani, és közben 6 evőkanál cukrot fogunk hozzáadagolni. Amikor elég kemény a habunk, hozzáteszünk 2 evőkanál lisztet, és 4 evőkanál mákot. Ezen kívül kerül még bele egy sütőpor. Ezután a legalacsonyabb fokozaton összekeverjük. Egy 26 cm átmérőjű kapcsos formát kivajazunk, kilisztezünk, és ebbe beleöntjük ezt a mákos habot. A sütőt 180 fokra melegítjük elő, amiben körülbelül egy 25 perc alatt, de lehet, hogy 20 perc is elég lesz, kisütjük a süti alapunkat. ...450 g fagyasztott gyümölcshez, ez lehet áfonya, vagy erdei gyümölcs, vagy eper, vagy bármi, amit csak szeretnénk. Ehhez teszünk 50 ml vizet, és 3 evőkanál cukrot. És ebből főzünk most, mondhatni, egy lekvárt. Addig főzzük, amíg ez az egész össze nem esik. 5 perc rotyogtatás után, főzés után potmixerrel pépesítjük. Egy csomag pudingporhoz hozzáteszünk 10 ml vizet, és ezt elkeverjük, és ezt majd a lemixelt áfonya szószunkhoz, vagy lekvárunkhoz adjuk. Visszamegyünk a tűzhelyhez, és ezt összefőzzük. Tulajdonképpen az a lényeg, hogy ez az egész besűrűsödjön. Már láttátok az előbb, hogy lekvár állaga volt, ami után összeturmixoltuk. Egyébként nem sokáig kell utána már főzni, és tulajdonképpen tölthetjük is üvegbe, és lekvár lesz belőle, de most ugye egy krémet fogunk, vagyis egy ilyen vanília pudingos lekvárt fogunk kapni tulajdonképpen. Miután besűrűsödött, lehet látni, hogy ez már nagyon sűrű, félrehúzzuk, és visszatérünk a tortalaphoz. Tűpróbával megnéztük a süteményünket, lehet látni, ha beledugjuk a tűt, akkor ugye nem marad rajta tészta, és tulajdonképpen ez egy nagyon-nagyon vékony, amit kaptunk, én is meglepődtem, de láttam a receptben, hogy akit csinálta, neki is ugyanilyen vékony lett, és én már elkezdtem, megnéztem, hogy félbe lehet-e vágni, mert az a lényeg, hogy ezt a nagyon-nagyon vékonyat elvileg 2-be kellett volna kisütni, 2 ilyen nagyon vékony lapot kellett volna kapnunk. Ketté vágtuk a tortalapunkat, és most erre az alsóra, tehát ez nagyon-nagyon vékony, amint látjátok, erre az alsóra fogok tenni a lekvárból. Beterítettük lekvárral, most megfőzzük a másik krémet. És megcsináljuk a krémet, 8 evőkanál cukrot teszünk a 6 tojás sárgájához. És ezt most fehéredésig keverjük. Hozzáteszünk egy csomag pudingport, és vagy 30 g keményítőt, vagy még 30 g pudingport. Kimérünk fél liter tejet, ebből egy picit ehhez hozzáöntünk, és ezt most csomómentessel kikeverjük.
átöntjük egy edénybe, amiben majd sűrű krémet főzünk belőle, hozzáöntjük a fél literből a maradék tejet, és nagyon figyelünk arra, hogy le ne égjen, mert nagyon könnyen leéghet a krém. Amikor besűrűsödött, akkor hozzáteszünk 100 g vajat, amíg még meleg a krém, és 100 g fehér csokoládét. Ezt az egészet most kihűtjük. 2 deci tejszínt kihabosítunk, mikor már majdnem kész, akkor hozzá fogjuk adagolni a vaníliás krémet. Majdnem kész a tejszín, most hozzátesszük akkor szépen a vaníliás krémet. Először az egyik felét ezzel elkezdjük keverni, és akkor utána a másik felét is. Ahogy kikevertük a krémet, vagy egy tortaformát tegyünk köré, vagy egy tortagyűrűt, és erre öntsük rá a krémet, a krémnek a felét. Erre tegyük rá a mákos piskót a másik felét. Erre most megint lekvárjam. Erre rájön a krém másik fele. Utolsó lépésben vagy 150 ml tejszínt melegítünk, és abba 150 g étcsokit teszünk bele, azt felolvasztjuk, és azzal vonjuk be a süteményt, vagy pedig veszünk egy ilyen tortabevonót, amit ugye elkészítünk, melegítjük a megadott időig, és amikor kész, akkor tulajdonképpen levágjuk a tetejét, és csak el fogjuk folyatni a sütire. És nincs más hátra, mint hogy egy éjszakára hűtőbe tegyük.